Sziasztok! Ez egy Asus ROG Ally. Jól tesztelt. Játék. És annyi a lényeg, hogy azt teszteljük, hogy 8 GB RAM-mal fixen tartva. Ez annyit tesz, hogy a beállításokban beállítjuk. Tehát nem 4 GB-ra vagy automatára, mert eddig 4 GB-on volt és automatán, utána most fixen 8 GB-ra tartva játszunk. És igazából azt tesztelem, hogy most jobban viszi-e vagy sem, mint automatán. Hozzáteszem, hogy kicsit vissza van véve a grafika is, tehát nem annyira de nagyon dobálózzunk. És még tehát itt minden vissza van véve azért minimumra. Na. De nem is ez a lényeg, hanem inkább az, hogy hát hogy hogyan viszi. Itt tudunk futni. Tehát 8 GB-tal fixen talán egy fokkal jobban bírja, de alapvetően annyira már ezt a játékot nem szereti, szerintem. Tehát közben azért csúnyán beakad, például. De amúgy megjátszható, tehát annyira nem vészes. Úgyhogy sziasztok!